Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videó nem lesz más, mint egy pizza sütős videó, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. El kell, hogy mondjam, hogy volt már egy pizza sütős videóm, de azt letöröltem, ugyanis az 2 éve készült, és ugye 2 év alatt azért sok minden változik. Volt egy nagyon szuper receptem, amit most is használni fogunk, de arra gondoltam, hogy ezt a videót mindenképpen meg kell csinálnom, ugyanis ahogy láthatjátok, a Miket ettem sorozatban elég sűrűn, heti egyszer biztos, de ha nem is heti egyszer, 2 hetente egyszer van pizza. És ilyenkor mindig jön a kérdés, hogy hol a recept, meg milyen videó alapján, és én mindig belinkeltem ezt a videót, aztán rá kellett jönnöm, hogy én abszolút nem így készítem már a pizzát, tehát megmaradtam annál a tésztánál, amit abban a videóban láttatok, de az elmúlt 2 év alatt nagyon sok ilyen pizzás oldalt néztem, pizzás videókat, én meg vagyok őrülve a pizzáért, tehát én imádom nézni, amikor nyújtják a tésztát, amikor készülnek a nápolyi stílusú pizzák, szóval nagyon sokat utána olvasgattam, milyen a jó tészta, mit szabad és mit nem szabad csinálni, de még így is azt mondom, hogy körülbelül még a felénél se vagyok, amit szeretnék elérni, és hát emiatt frissítettem a videót, ugye másképp vannak már dolgok, amiket csinálok, és hát itt akkor már bele is csöppentünk abba, hogy a pizzákról, bár nem vagyok szakértő, de órákig tudnék beszélni, de ha nem is órákig, nagyon sok minden ragadt rám az elmúlt hónapokban, de hogy közöm nincs még ahhoz, amit egy igazi olasz mester készít, és benne vagyok több ilyen Facebook csoportban is, ahol nápolyi stílusú pizzákat készítenek. Nekem ez a kedvenc pizzám, és vagyok olyan szerencsés, hogy itt nem messze van egy ilyen stílusú pizzázó, amikor ezt tudjátok, ezt a nagyon vékony pizzát készítik, aminek van pereme, és minimális feltétet raknak rá, és azok a feltétek is minőségi feltétek, mint ahogy alapból a liszt is, a paradicsomszósz, az olívaolaj és a sajt, sorolhatnám. Na mindegy, az a lényeg, hogy nyilván én nápolyi stílusú pizzát egy itthoni villanysütőbe soha büdös életben nem fogok reprodukálni, viszont próbálkozom azzal, hogy a házi pizza minél finomabb legyen, amit évek óta készítek a családnak, és soha nem volt még rá panasz. Többször volt már nálunk olyan vendégség, amikor ezt a pizzát készítettem, akár gyerekekről volt szó, gyerekzsúr, akár felnőttekről, mindenki kérte a receptet és szívesen fogyasztotta. Ha igazán jellemezni kéne, akkor azt mondanám, hogy ez egy ilyen tipikus otthoni pizza, ami lehet vastag, lehet vékony, ezt te döntöd el. Én a videóban a liszt mennyiségből 2 gombócot csináltam, ezek inkább egy picit vastagabb tésztájúak lettek, de hogyha ti a vékony tésztát szeretitek, akkor ezt a mennyiséget több gombócra vegyétek, mondjuk 3-ra, és akkor nyilván vékonyabb pizzát kaptok. És ami lehet, hogy nem fog átjönni a videóból, de hogy ez egy egész napos procedúra volt nálam, ugyanis régen elkövettem azt a hibát, hogy na, akkor most este délután 4-kor kitaláltuk, hogy mi pizzát akarunk enni, és gyorsan nekiálltam dagasztani, keleszteni, és 7-kor már ott volt az asztalon, ami azt jelenti, hogy az élesztőnek nem volt elég ideje úgymond felszabadulni, vagy nem is tudom, hogy fogalmazzák ezt, és mindig észrevettem, hogy fáj a hasam. Előbb azt gondoltam, hogy lisztérzékeny vagyok, de hogy nem. Tehát az az igazság, hogy ha én pizzát készítek, akkor én már úgy szoktam csinálni, hogy reggel elkészítem. Elindítom a folyamatot, akár a kelesztés, akár a pizzatészta, tehát hogy legyen ideje az élesztő gombáknak, és nem fog fájni a hasatok. Szóval én azt mondom, hogy igazából áldozatok rá időt, hogyha ilyen van, ha pedig nagyon kívántok valami pizzát, akkor nyilván inkább rendeljetek, de hogy nekem ez így vált be. Ennél a pizza receptnél pedig még az a különlegesség, hogy ezt előző nap is meg tudjátok csinálni, csak berakjátok a hűtőbe, úgyhogy ott is tud majd kelni, úgyhogy igazából ez már tőletek függ. Nekem, amit a videóban láttok majd folyamatot, az több óra hossza volt. Reggel 9-kor álltam neki, és nagyjából délután 5-re lett kész a pizzám, ami azt jelenti, hogy több óra kelesztés volt, akár buciként, akár egybe a tészta, és nem fog fájni utána a hasatok, ez 100%. Én sima lisztet használtam hozzá, de vannak kifejezetten erre a célra való lisztek, amit főleg a nagyobb áruházak polcain találhattok, elég húzós áron. Én is szemezek már velük régóta, és lehet, hogy be is fogok ruházni, illetve természetesen minőségi sajtok és paradicsom szószok,
A feltétet magatoknak választjátok ki, én most csak 2 egyszerű pizzát készítettem, ami nem volt se zöldség, semmi, csak sajt és felvágottak, szalámi, kolbászkarika és sonka. Szerintem sok a duma, én ajánlom nektek ezt a receptet, készítsétek el, nem fogtok benne csalódni. Szerintem kezdjük is el ezt a videót. Első lépésként 3 deci langyos vízhez adtam egy tasak porélesztőt és egy pici cukrot, de majd a teljes arányokat megtaláljátok a leírásba, ment hozzá egy pici liszt, és lefedve hagytam, hogy egy kicsit felfusson, eközben kimértem fél kilogramm lisztet, amihez fogok adni 4, ilyen csapott evőkanál olívaolajat. Ez nagyon fontos, hogy olívaolajjal dolgozzunk, és ne napraforgó olajjal. És utána következik majd a só, az is egy ilyen 2 csapott teáskanálnyi só lesz, megy bele a lisztbe, és hozzáadjuk a felfuttatott élesztős vizet. Porélesztő, tudom, nem kéne felfuttatni, én felszoktam, semmi baja nem lesz, és először én egy ilyen spatulával szoktam összedolgozni, ahogy látjátok. Ez ilyen, nem tudom, hogy szabály-e vagy sem, én így szeretem elkezdeni igazából, mert ez nekem még túl ragacsos állag, és amikor kapok egy ilyen úgymond formázható állagot, akkor szoktam már kézzel dolgozni. Mikor nagyjából így összeállt a tészta, akkor kézzel elkezdem kidolgozni az edényben, és amikor már látom, hogy egy picit olyan gombócos alakú lesz, akkor kiveszem, és lisztezett felületen fogom folytatni a továbbdagasztását. Igazából itt semmilyen technikám nincs, nekem az a lényeg, hogy egynemű legyen a tésztám, én szoktam egy picit így hajtogatni, balról jobbra, jobbról balra, egy ilyen kis gömböc alakot próbálok formálni, és amikor érzem, hogy ragad le, akkor közben egy pici lisztszórás megy rá, és ezzel így eljátszogatok egy ilyen 25-30 percig. Amikor ez megvolt, akkor visszarakom a kilisztezett edénybe, és ismételten egy kis lisztszórás megy a tetejére, hogy nehogy oda ragadjon majd a tányérhoz, mert én egy tányérral fedem le, de hogyha vizes konyharuhátok van, az is nagyon szuper. Egy picit oda ragadt, picit túl kelt, nem is tudom hány órát kelt a tésztám, minimum 2 vagy 3, ami oda ragadt, azt még visszavarázsolom, és akkor most jön majd az újra dagasztás, egy picit belisztezzük, és akkor ki fogom borítani. Az, hogy kinek mennyire kell meg a tésztája, az attól is függ, hogy hány fok van a lakásban, milyen lisztet használtok, és a többi. Nekem most így sikerült, itt kiborítom, és a legelső lépésem az, hogy megpróbálom kinyomkodni belőle a felesleges levegőt, és igen, azért a fél kiló lisztből bőven lett tésztánk, és majd láthatjátok, hogy így megpróbálok egyneművé varázsolni, hogy ne legyen ilyen görcsös, hogy szép, puha és laza tészta legyen. Amikor kaptam egy ilyen szép gombócot, akkor el fogom felezni. Na most, hogyha ti vékony tésztát szeretnétek, akkor ne 2-be, hanem 3-ba felezzétek el. És akkor ezeket egyesével fogom újra gombócozni, ami azt jelenti, hogy alulra megpróbálom az egész tésztát így lehúzni. Én nagyon sok ilyen videót néztem, még mindig nem tökéletes ez a gombócozás, de már sokkal jobb, mint 2 évvel ezelőtt, úgyhogy ezt tanulni kell, mert gyakorlat teszi a mestert, és az a lényeg, hogy ilyen gombócokat fogok formálni. Kész is vagyok az első gombóccal, lisztezett felületre rakom, ez esetben egy tálcára, hogy ne ragadjon oda, és akkor jöhet a másik gombóc.
Na most, hogyha ti nem egyből sütitek ki, hanem mondjuk holnapra akarjátok megcsinálni, akkor ugyanezt megcsináljátok, és zárható műanyag dobozba rakjátok. Az a lényeg, hogy úgy, hogy ne érjenek egymáshoz, vagy pedig külön kis műanyag dobozokba a hűtőbe. De ez esetben ugye most frissen fogjuk sütni, ismét egy kis lisztezés, és le fogjuk takarni. Vizes konyharuha lenne a legjobb, nekem nem vizes, csak száraz, és addig elkészítjük a paradicsom szószt, ilyen konzerves paradicsomot szoktam használni, mikor melyiket, ez most picit hígabb lett, úgyhogy kibontom, ez az IKEA-s konzervnyitó, ez annyira szuper, úgyhogy ajánlom mindenkinek, nem reklám. Na és akkor belerakjuk, és semmi extra igazából, majd látjátok, egy pici kis só fog belemenni, ízlés szerint, inkább kevesebbet, aztán megkóstoljátok, ha sótlan még raktok bele, és megy hozzá még egy pici kis szárított bazsalikom. Ennyi az egész igazából, és összekeverem, nem rakok bele cukrot, nem rakok bele ketchupot, azt felejtsétek el, mert az nem lesz jó. A ketchuppal próbálkoztam már én is, mikor nem volt paradicsomszószom, hát bűnös. Na, nézzétek meg, milyen szépen megkeltek a bucik, mutatom közelebbről, szóval ez egy vastag tésztájú pizza lesz, az már biztos. És akkor előkészítem először a nagy tepsit, amiben nem egy ilyen négyszögletes pizza lesz, hanem kör alakúra fogom nyújtani, belisztezem. És akkor itt láthatjátok a bucit, hogy így kelt, és pont, hogy meg kell fordítani. Tehát ami felül volt, az lesz most alul és fordítva. Belisztezem, és szépen a sütő formájához elkezdem nyújtani. Mindig belülről kezdem el, úgy, hogy megpróbálok a széléhez nem nyúlni. Előbb így kinyomkodom belőle a felesleges levegőt, és ezzel így szépen eljátszogatok addig, amíg nem kapom meg azt a formát, azt a kerek állagot, amit én szeretnék. És most ebben a részben megmutatom nektek, ez egy peremes pizza lesz, majdnem egy ilyen kanottó stílusú, de nem igazán. Szóval egy olyan pizza, aminek van széle. Én ezeket a pizzákat szeretem, de a gyerekeim nem szeretik, mert mindig ott hagyják, nem eszik meg, úgyhogy pocsékba megy, úgyhogy nekik majd egy teljesen más stílusú pizzát fogok készíteni, és akkor tudjátok, van ez a tésztadobálós dolog, nyilván ezt nem tepsibe kéne, de hogy azt is szoktam így rácsapni egy kicsit a kezemre, hogy olyan rugalmasabb legyen a tészta. Közben mozog a tepsim, úgyhogy elég nehéz volt itt dolgozni, de a lényeg, hogy mindig bentről haladunk kifelé, és a szélekhez nem nyúlunk. Aki bátrabb, az megpróbálkozhat azzal is, hogy egy picit így a levegőbe nyújtja, mint a lángos tésztát. Ebbe benne van a rizikó, hogy bármikor elszakadhat, de hogyha jól fogjátok meg, akkor nem fog, és visszarakjátok, és egy picit megint engedett a tészta, egy picit tovább lehet nyújtani, úgyhogy szépen még utolsó mozdulatonként szépen nyújtom a tésztát. Hát én ilyen aprólékosan szeretem ezt csinálni, valaki gyakorlottabb, pár perc alatt elkészíti, én így szoktam, úgyhogy lassan-lassan, de alakul már a pizzánknak a kinézete. Na, ezzel el is készültem, és akkor megmutatom a gyerekek féle pizzáját. Ugye a másik gombócból fog készülni, aminek nem lesz pereme, tehát egy ilyen szél nélküli pizza lesz. Tulajdonképpen azért, mert ugye nem eszik meg a szélét, itt is ugyanúgy megfordítom, tehát ami eddig a teteje volt, az lesz az alja, és szépen kinyomkodom. Viszont itt, mivel nem lesz szél, nem fog problémát okozni, hogyha a kezetek beleér a szélébe, mert hogy nem akarunk szélt. Ez azt jelenti, hogy egyenletesre kell kinyújtanunk kézzel. Magyarán egy síkba legyen a széle és a közepe, egy ilyen lapos, palacsinta-szerű tésztát fogok készíteni. Ezt is a levegőbe egy picit formáztam, és akkor kihúzom a széleket a pizza tepsiig.
de ha nem teljesen, az se gond, hiszen ez a tészta még bőven kelni fog, amíg eljut a sütőig, illetve hát sütésnél is fentébb fog menni, és akkor szépen lelapogatom végig. Én ezt a paradicsomos alapot fogom most használni, amit készítettünk, középre rakok egy nagyobb mennyiséget, és egy ilyen nagyon lapos kanállal, körkörös mozdulatokkal kifelé felviszem az egészet. A mi pizzánknál nagyon figyelek arra, hogy a szélére semmiképp ne kerüljön, hiszen nagyon-nagyon hamar meg tud égni. Ha túl sok paradicsomszószt raktok rá, akkor az sajnos nem mindig jó, ugyanis eláztathatja a tésztát. Itt pedig már a sajtot fogom ráreszelni, ez sima trapista sajt, de hát lehet kapni mozzarellát, meg pizzára való sajtokat, és igen, előbb a sajt jön, és aztán a feltét. Ez esetben ilyen kis aldis kolbászkarikát fogok rárakni, ugye ez lesz a miénk, tehát ez egy ilyen kis szalámis, kolbászkarikás pizza lesz, és akkor itt lehetne még rárakni paradicsomot, vagy bármilyen zöldséget, amit szeretnétek. A gyerekeké ugyanaz a paradicsomos alap, nekik lesz rajta még egy kis sonka is, illetve ugyanaz a kis kolbászkarika. Sütőt bekapcsoltam, a maximum fokra előmelegítettem, 275 fokra. Amikor előmelegedett, akkor toltam be sütésre az első pizzát. És hát mutatom nektek, hogy milyen szépen megkelt a tésztája, szinte dobog a szíve, annyira imádom nézni. És hát ez egy vastag tésztájú pizza lesz, alá kukkantunk, az alja nagyon jó, viszont a teteje még nem eléggé, úgyhogy átkapcsoltam felső sütésre, még 3 percet nyomtam rá, és hát ott álltam és figyeltem, hogy nehogy megégjen. Úgyhogy ha úgy látom, hogy jó, már pedig jó, akkor veszem ki a sütőből. Nagyjából egy olyan 10 perc kellett neki, de sütője válogatja, és a gyerekekének még kevesebb kellett, hiszen már meleg volt a sütő. Így még melegen felvágjuk a pizzát, az, hogy 4 vagy 6 szeletre vágjátok, az ízlés kérdése. Én szerintem akkor jó egy pizza, legalábbis számomra, amikor nem egy merev dolgot kapunk, de hát nyilván ez attól is függ, hogy milyen vastag, hiszen hogyha vékonyabb tésztát csináltok, akkor nagyobb az esélye arra, hogy lógós pizzát kaptok. Én ezt csak így hívom, tudjátok, amikor úgy lóg a tészta. Na most ugye ez egy vastagabb szelet, amit vágtam, itt kevésbé fog lógni, de ennél a vékonyabbnál már látszik, hogy picit olyan lógósabb lett, nagyon kis könnyű, puha volt a tésztája, mutatom nektek. A gyerekek pizzája is elkészült, nem tudom már, hogy hány perc volt, de nagyjából ez is 10. Én ilyenkor nem nagyon szoktam elmenni másfele, tehát én ott állok a konyhába és nézem, mert itt 1-2 perc is nagyon sokat számít. Igazából az a lényege nálam a sütésnél, én onnan tudom, hogy megsült a pizza, hogyha az alját nézem. Én nem szeretem, hogyha ilyen hóka az alja, de az se, hogyha nagyon sötét. Egy olyan aranysárgás szint, hogyha elérünk, szerintem jó, és akkor ahhoz szoktam viszonyítani a tetejét. Na, így néz ki felvágva a gyerekek pizzája, ugye ennek nem volt pereme, nem volt széle, nem csináltunk szélt neki, ami azt jelenti, hogy az egészet bekentük paradicsomos alappal, méghozzá ugye azért, mert ők nem eszik meg a szélét sajnos. Úgyhogy így néz ki, nagyon-nagyon finom volt, nagyon ízlett Marcinak, Vivike nem pizzás, úgyhogy ezt az egészet kétszerre, de Marci ette meg, ezt nem is tudtuk megkóstolni. Úgyhogy hát ennyi lett volna már ez a videó. Készítsétek el a pizzát, hogyha van kedvetek, a receptet megtaláljátok a videó alatti leírásba, és bármilyen hasznos tippet, hogyha nektek is van a pizzasütéssel kapcsolatban, írjátok meg a komment szekcióba, jó étvágyat kívánok hozzá, ha elkészítitek, legyen szép napotok, találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!